Jó estét kívánok, kedves nézők! Én már hivatalos, hogy jövőre sem maradunk ötös a világverseny nélkül itt Székesfehérváron, de hát ez már szinte nem is bír hírértékkel, hiszen megszokhattuk, hogy ha jön a nyár, vagy jönnek a versenyidőszak legfontosabb pillanatai, akkor Fehérváron is szurkolhatunk a világ vagy Európa legjobb ötösázóinak, és persze közte a magyaroknak és a fehérváriaknak. Most a héten bejelentették, hogy jövőre felnőtt női és férfi világkupa versenyt rendeznek Székesfehérváron. Ez az a verseny, amelyet az előző években több magyar városban is rendeztek, volt, amikor Százhalombatán volt, hogy Kecskeméten az utóbbi években, most pedig majd Fehérvár lesz a házigazda. Különös hangsúlyt ad ennek a jövő évi versenynek, hogy a világbajnokságot pedig majd Budapesten rendezik, tehát nyugodtan mondhatjuk, hogy Magyarország és ez a régió az ötusa világ középpontja lesz. Hogy miért nem nagy meglepetés igazából, hogy Fehérvár újra ilyen rangos versenynek ad otthont, arról is beszélgetünk a mai adásban, hiszen vendégünk Tóth István, az Alba Volán társelnöke, aki hát pályafutása során majd talán megmondja, hogy összeszámoltál már, hogy hanyadik fehérvári világversenyre készülhet, és itt van velünk Demeter Bence, aki pedig hát reményeink szerint majd egy jó szerepléssel bizonyítja, hogy milyen jó hazai pályán versenyezni. Szóval kezdjük ott, hogy maga ez a bejelentés azért olyan nagyon nem vágott hanyat senkit, mert ha pontosan nem is tudjuk, hogy melyik verseny felnőtt, junior, VB, EB, vagy jelen esetben világkupa, de szinte megszoktuk, hogy minden évben van Fehérváron. Ez így igaz. Köszöntöm a Fehérvár Televízió minden kedves nézőjét. Én azzal szeretném kezdeni, hogy valóban ez hosszú időszakra nyúlik vissza, amikor Fehérváron versenyeket rendezünk, és hogyha egy picit volános hasonlattal érek, mert természetesen a volántól nem szakadunk el. Ez azt jelenti, hogy nagyon sok-sok állomás van, megálló van, elindulunk valahonnan, aztán majd lesz egy célállomás. Remélem, hogy még nagyon messze vagyunk a célállomástól, tehát ez gyakorlatilag egy közbülső állomás. A világkupák történetében pedig a tizedik. Hát mondtad itt adás előtt, hogy szívesen beszél a régebbi, tehát az egész történet kezdetéről, én megmondtam, hogy a adásidőnk szab gátot annak, hogy hol kezdjük, de nyilván egy áttekintés dióhéjban azért lehet adni, hiszen tényleg gyakorlatilag lassan 30 év az, amiről beszélhetünk, hogy Fehérváron rendeznek ötusa a világversenyeket. Igen, hát a rendezés az egyik, a másik pedig az, hogy itt egy ekkora ötusa bázis tudott fölnőni. Tehát a kezdetén Budapestről idejött jó néhány versenyző, nem voltak fehérvári gyökerek, viszont néhány fiatal ember elkezdett sportolni. És az első nagy eredményünk 1987-ben, éppen Bence édesapjának a felnőtt Európa-bajnoki címe, akkor még Nyugat-Berlin. És 97-ben kezdtünk igazából egy profi klubot felépíteni, amikor megfogalmaztuk a sportklubnak a stratégiai célkitűzését. És ebben az volt, hogy a korábbi junior VB-ken, IBV-ken, emlékszel rá, kitűnő eredmények után felnőttbe is kellenének most már majd nagy eredmények. A másik, hogy minden évben hozzunk Fehérvárra nagy versenyt. És a harmadik része pedig az volt, hogy az infrastruktúra fejlesztése feltétlenül fontos. Így visszatekintve erre a több mint 20 évre, én azt gondolom, hogy nyugodtan mondhatom, hogy teljesítettünk, és büszkék lehetünk rá, hiszen olimpiai bajnoki cím, világbajnoki címek sorozata, és azok a nagy versenyek, amik közül például a 2000-es Európa-bajnokság mindennyiunknak a szíve csücske. Hát Bence, neked már tényleg egy megszokás lesz, hogy lesz, van egy verseny mindig itt Fehérváron, de az jutott eszembe, hogy mennyire irigyelhet ezért mondjuk édesapád, aki szintén itt versenyzett ugye az Alba Volánban, és hát a magyar ötös első felnőtt Európa bajnoka volt, de külföldön kellett ugye ezt elérnie, és hát ha jól emlékszem, akkor az ő idejében még nem nagyon voltak Fehérváron versenyek. Hát igen, hogy említette ezért igazgató úr, 92-től kezdődtek ezek a versenyek, és ugye édesapám, úgy emlékszem, hogy 89 körül hagyta abba, úgyhogy sajnos ő nem tudott ebben részesülni, de szerencsére nekem van lehetőségem. Igazán kiváló klub áll mögöttem, és ahogy mondta István vezérigazgató úr, hogy minden évben van lehetőségünk, akár Fehérváron, akár Budapesten, vagy éppen Kecskeméten versenyezni, és ez mindenképpen remek lehetőség számunkra. Egyébként még annyit ugye apukádhoz, hogy azért szervezőként, a Volán edzőjeként, vezetőjeként gyakorlatilag minden ilyen versenyből kiveszi a részét, úgyhogy nyilván neki is jelentezni mi kárpótlást, ha már nem versenyeztetett ennyire hazai pályán.
Milyen azt, vagy érzed-e azt, hogy még jelen pillanatban is ez a fehérvári műhely a Volánnál az olyan súllyal esik esetleg a magyar öttusámbről alatban, mint akkor, amikor itt tényleg a fénykor volt, és hát ugye Kulcsár Tóniék idején szinte magától értetődő volt, nem csak az, hogy versenyeket rendezünk, hanem hogy meg is nyerjük gyakorlatilag azokat. Az, hogy Fehérvár rendezhet, ez azért azt mutatja, hogy ez a ti műhelyetek az Alba Volán az továbbra is egy vezető helyet tölt be. Igen, én úgy érzem, hogy mondjuk úgy, hogy a 90-es évek előtt azért kicsit más volt a kapcsolat a Fehérvár és a pesti öttusázók között. Ez az évek folyamán egyre kifinomultabb lett és szorosabb lett, és úgy érzem, hogy mindenkit közös cél vezérel, hogy minél eredményesebbek legyünk, és úgy is mondhatnám, hogy egymás nélkül szerintem nem igazán tudna működni a magyar öttusa, mindig kiegészítjük egymást. És gyakorlatilag így most, hogy Pesten lesz a felnőtt világbajnokság, ez mindenképpen valamelyest könnyedség nekik, hogy itt Fehérváron már egy megszokott módon, magas színvonalon tudjuk megrendezni ezt a világkupát. Ja, azon gondolkoztam, hogyha így történeti ívét néznénk, vagy visszanéznénk a régebbi versenyek, akkor kicsit az öttusa fejlődését is láthatnánk. Bevallom, arra nem emlékszem, hogy 5 napos versenyt rendeztek-e, vagy rendeztünk-e Fehérváron. Ugye ez volt az abszolút klasszikus időszak, de a 90-es évek elején már jött a 3 naposra, aztán 1 naposra zsugorított öttusa. De hát azért visszagondolva, akár a különböző számok sorrendjére, akár az, hogy mekkora helyen, mekkora területet fog át egy rendezés, ez a törzs fejlődés is látszik, és hát majd ugye eljutunk oda, hogy gyakorlatilag most egy helyszínen mindent meg lehet csinálni néhány óra alatt. Ez így igaz, és amikor itt említetted, hogy tulajdonképpen a csúcsidőszak az a 2000-es években volt, természetesen olimpiai bajnoki cím, világbajnoki címek sorozata, ennek a fejlődésnek az is része, hogy akkor fele ennyi ország vett részt. Most olyan országoknak a versenyzői, valószínűleg a Bence ezt majd pontosabban tudja, szereznek érmeket rendszeresen, akik 12-15 évvel ezelőtt nem voltak az öttusa térképen. Kína, Korea, Ausztrália, egyiptomi versenyzők, akikkel meg kell küzdeni, akik megtanultak öttusázni, és tulajdonképpen a Nemzetközi Szövetség azzal, hogy egy napra tette, egészen más verseny lett belőle, mint mondjuk a klasszikus Balcó Bandiék idejében, amit tudtuk, 5 napot szépen ki kellett várni, naponta egy verseny, ez egészen más, és ez egy szerethető verseny. Amikor 2000-ben Vörös Zsuzsa itt hazai pályán lett Európa bajnok, akkor ugye a lovaglás volt, ha jól emlékszem, a végén, vagy hát legalábbis akkor azon, talán még annál is több múlt, mint most, de egészen biztos, lehet, hogy most akkor a versenyeket kevered, de egészen biztos, hogy volt olyan időszak itt fehérvári versenyen is, amikor a lovaglás volt az utolsó szám, és ott ünnepeltünk, hogy ki volt számolva, hogy mennyit lehet verni. Aztán most már teljesen más a dolog, most már összevonják ugye a futást a lövészettel, és ez egy új szám gyakorlatilag. Te hogy érzed, Bence, mennyire változott mondjuk akár csak a te versenyzési idődben az öttusa, mennyire kellett nektek alkalmazkodni a különböző változásokhoz? Hát időben igazából néhány órával lett maximum rövidebb, úgy vesszük. Én nem csináltam előtte ezt a 5 napos, vagy éppen 3-2 napos öttusát. Gyakorlatilag voltam olyan versenyen, például Kínában, ahol megpróbálták ezt az időt 6 óra alá szűkíteni, hát az eléggé rohanós volt, nem igazán tudott az ember gyakorlatilag felkészülni a következő számra, de a nézők miatt szüksége van erre, hogy minél jobban úgymond eladható legyen az öttusa. Gyakorlatilag ezzel a lézerránnal mindenképpen élvezetesebb lett, és talán jobban is, hát nem azt mondom, jobban követhető, de majd visszatekintek például a 2008-as pekingi olimpiára, és néztem a futószámot, nem igazán volt úgymond idézőben izgalmas, ez mindenképpen sokkal jobb versenyeket hozott nekünk. Hát és meg kell tanulni gyakorlatilag egy új számot, mert azért futni és lőni nem ugyanaz, mint futás közben lőni. Igen, és gyakorlatilag ez a jobb futóknak és a gyengébb lövőknek ez kedvezményezett. És manapság úgy érzem, hogy ezt mindenki megtanulta, nincs olyan nagy különbség,
Uh-huh. És te egyébként ezt a lézerántint így, mint önálló versenyt kipróbáltad? Ugye itt az idei Európa-bajnokságon már gyakorlatilag olyan betétszámok voltak a hazai utánpótlás számára, amik azt vetítették előre, hogy ez nem sokára önálló sportág lesz. Nem, így még nem indultam külön versenyen. Nem tudom, hogy ez mennyire fogja kiforni magát. A Nemzetközi Kutusa Szövetség ezt nagyon támogatja, gyakorlatilag nem is tudom, 50 városban rendezett ilyen kisebb versenyeket ebből a lézerámból. Nem tudom igazából, mi lesz a jövő ezzel kapcsolatban, de úgy érzem, hogy szeretnék ezt a egy külön sportágként is valahol megjelenítetni. Aha. István, és te hogy látod, ez most csak mellékszál látszólag a világkupához képest, majd mindjárt visszatérünk hozzá, de hát évtizedek óta benne vagy az öttusában számos verseny szervezőjeként, rendezőjeként közreműködtél, hogy ez a fajta tömörítés, televízió kompatibilissé tévő törekvés, ami a lézerámban megjelenik, ez valójában veszélyezteti az öttusa jövőjét? Meggyőződésem szerint nem. Ezen nagyon nagy vita van nyilván az öttusa berkeken belül is. Vannak, akik egy kicsit konzervatívabban gondolkodva a sportról, azt mondják, hogy a régi hagyományos az volt az igazi. Na de azért a mai rohanó világban 5 napig figyelni, hogy most az egyik nap hogy lovagolt, másik nap hogy vívott. Én úgy érzem, hogy egy nap alatt, ha jól meg van szervezve, és egy 200 méteres sugarú körön belül, 300 méteres sugarú körön belül jól követhető, és a vége pedig fantasztikusan élvezetes és izgalmas. Én igazat adok a Bencének, hogy ezzel a laser runnal gyakorlatilag egy picit más lett, de nem lett rosszabb. Igen, hát az biztos, hogy ha már a régit mondtad, akár a 2008-ast, ami annyira régen azért nem volt, hogy valóban ma már nagyon unalmasnak találnánk, ha csak futnának, és akkor ugye az órát kellene nézni, nyilván hozzászokott mindenkihez. Engem mondom az érdekelne, mert azért lehetett hallani pletykákat, hogy a Nemzetközi Szövetség tényleg gyakorlatilag az egytál lencsért bármire képes, hogyha az öttusa olimpiai programon vagy televízióban tartásáról van szó, és hát itt merült föl, hogy esetleg ki is váltják az egész sportágat ezzel a lézerrunnal, ami gyakorlatilag egy nyári biatlon, lássuk be, és hát tudjuk, hogy a biatlon is roppant népszerű, úgy televíziós, mint akár a szabadidő sportként. Tehát ezt a veszélyt egyelőre akkor nem észlelitek. Nem gondolnám, hogy ez lenne a célja a Nemzetközi Öttusa Szövetségnek. Talán így a lézerrunon keresztül próbálnak újabb országokat, vagy újabb versenyzőket az öttusába belevonni, és ez lehet inkább a legfontosabb céljuk, hogy későbbiek során mi fog történni, azt még nem tudom megmondani. Bocsánat, csak egy gondolatra, tehát én azt gondolom, hogy ez egy olyan alapsport, ez az öttusa, ami az olimpiák történetén végigvonul. Nem hiszem, hogy az lenne a cél, hogy háttérbe szorítani. Én bízom benne, hogy ezek a kérdések le is kerültek a terítékről nekem. Én azt fájlalom, hogy miért nem jut már végre eszébe nagyon sok döntéshozónak, hogy egy olimpián nem több létszámmal, egy vegyes váltóval egy fantasztikus dolgot lehetne még csinálni, hiszen mindig arról beszéltünk, hogy esélyegyenlőség, ha a nők is versenyeznek, ők is. A vegyes váltó lehet egy olyan, ami egyértelműen látványos, és egyébként hazabeszélek, mert nekünk nagyon sikeres is. Jó, hát meglátjuk, és akkor térjünk vissza a világkupához, mert hogy ugye most az dőlt el, hogy jövőre itt lesz Fehérváron a nagy verseny. Igazából mit kell erről a sorozatról tudni? Most arra gondolok elsősorban, hogy az évben mindig megszokott Európa-bajnokság, világbajnoksághoz viszonyítva ennek hol van a színvonala, és mennyire lesz ez egy kemény verseny? A Magyarországi Világkupa mindig az év, a sorozatban a harmadik. Gyakorlatilag én úgy vettem észre az elmúlt 10 évben, hogy ez a legerősebb világkupa, ide jönnek a legtöbben, itt már mindenki úgymond idézőjelben formában van, az európai versenyzők könnyen ide jutnak, és akár távolkeretről is szívesen jönnek, úgyhogy mindenképpen egy kemény versenyre fogok számítani. Szerencsére a magyarok közül 12-en tudnak indulni, ez mindenképpen jó lehetőség akár a fiatalabbak számára, és ez május elején lesz, onnantól kezdve
jól emlékszem, 3 hónapunk lesz felkészülni az Európa-bajnokságig, ami elég kell, hogy legyen ahhoz, hogy ott kvótát szerezzünk majd a Tokió olimpiára. Mert hát ugye valóban most már azért nem szabad elfelejteni, hogy jövőre a kvóta időszak kezdődik, és hát ugye a csapattársaid, illetve más magyar öttusázók most is éppen Tokióban edzőtáboroznak, kicsit már ismerkedve a következő olimpia helyszínével. A fehérvári helyszín jövőre milyen újdonsággal fog szolgálni? Lesz-e valami, ami még eddig nem volt? Van-e egyáltalán olyan, ami újdonság lehet ennyi verseny után? Hát nagyon sok újdonságot most már nem tudunk bevezetni, viszont a rendezésnek a színvonaláról talán annyit, hogy remélem nem tűnik szerénytelenségnek, de azért 2007-ben megrendezett junior VB-nk az összes nemzetközi verseny közül az első díjat nyerte el. A Nemzetközi Szövetség elismerte azt a fantasztikus szervező munkát, egyebet, és amikor most szóba került, hogy akkor mi lesz 2019-ben, hogyan, merre, meddig, akkor akik azon részt vettek a Magyar Ötös a Szövetség részéről, tényleg őszintén mondták, másfél perc alatt mindenki örömmel mondta, hogy Fehérvár, azonnal megszavazzuk, legyünk rá büszkék. Nagyon sok embernek van benne a munkája, most annyi különbség lesz a korábbiakhoz képest, hogy a lovaglást be fogjuk vinni oda a center pályára, amire jó van, és ez óriási dolog, mert egyben lesz, még inkább egyben lesz minden. Hát az a nagy lelátó az egyébként valószínűleg vonzza a közönséget, és egy nagyon jó hangulatú szokott lenni a futás, ugye ott a lövészet futás. Ez pedig hát még tömörebbé teszi nyilván a versenyt. Mondtad, hogy tényleg jó színvonalú szokott lenni. Azért neked vannak szép emlékeid akár magyarországi versenyekről is, úgyhogy gondolom a célkitűzések egyértelműek lesznek. De mennyit gondolkozom már a következő szezonról egyáltalán most, hogy egy bokaműtét után lábadozva éppen örülsz, hogy újra egészséges vagy? Na, mindenképpen a fejemben van. Most várom Martinek elnök szövetségkapitánynak, hogy is mondjam, a terveit, hogy melyik virágkupára szeretne utaztatni engem. Sajnos úgy érzem, hogy nem biztos, hogy a fedett pályás bajnokságon el tudok indulni, de igazából tavaly is kihagytam, és nem volt belőle probléma, mert a Los Angeles-i világkupán második helyet tudtam elérni, és rákövetkező versenyt Kecskeméten pedig a harmadik helyet szereztem meg. Hogy is mondjam, az elmúlt 3 évben azért mindig ezen a világkupán érmet szereztem, úgyhogy mindenképpen szeretném ezt a sorozatot folytatni. De a legfőbb célkitűzés nekem az Európa és a világbajnokság. Hát most nehéz kettő között azért különbséget tenni, mert valamelyiknek könnyebb azért kvótát szerezni, de a másik ugye Pesten a világbajnokság az ott lesz. Mivel nagyon közel lesz a kettő, ezért próbálunk ugye egy formát átmenteni, nem hiszem, hogy olyan nagy formahanyatlás lesz. Egy hónap lesz, hogy néztem a versenynap, tehát a két verseny között, úgyhogy az egyikre jól sikerül felkészülni, akkor mindenképpen szerintem a másik verseny is jól fog sikerülni. Ugye a világkupa futamnak, vagy versenynek a kvóta szempontjában olyan közvetett jelentősége van, mert hát legalábbis régen úgy volt, nem tudom most is, hogy a világkupa döntőről lehet majd kvalifikálni, meg kell nyerni, szerényen. De nyilván ahhoz, hogy ott lehessen az ember a világkupa döntőn, ahhoz az a évközbeni versenyeken jó kell szerepelni. Bocsánat, ranglista pontokat ad. Az a világkupa döntő már szerintem ad, már nem tudom most pontosan, de a világkupák még nem adnak az olimpiára. Így van, tehát a világkupa döntőig kell eljutni. Egyébként most visszaemlékezve az idei EB-re, ugye ilyen felemások lehetnek az emlékeid róla, de hát mondjuk azzal a futás a lövészettel jövőre is kiegyeznél, gondolom, hogy itt sikerült. Kicsi már ugyan a veszett fejszennyel után kapkodva, de letenni az asztalra. Igen, az eléggé kimagasló teljesítmény volt. Én saját magamat is megleptem vele. Nagyon keményen készültem rá, és szerencsére ki is jött ez a forma. Sajnáltam, hogy előtte ugye a vívás meg a lovaglás kicsit gyengében sikerült, de ami igazán fontos, szerintem az a jövő év lesz, és majd a rákövetkező. És elnök úr, mennyi esélyt ad rá, hogy akár csak a legutóbbi nyári olimpián a következőn is lesz két fehérvári öttusázó a magyar válogatottban? Hát a létszám a csapatnak sajnos egyelőre nem lehet nagyobb annál, mint ami eddig volt. Hát azt fogalmaztuk meg magunknak egy évvel ezelőtt, amikor az új elnökség fölállt az Alba Balázs Sportklubnál,
hogy továbbra is bízunk benne, és mindent megteszünk annak érdekében, hogy két versenyző képviseli Székesfehérvárt az Alba Balán SC sportolói a tokiói olimpián. Minden esély megvan rá. Tehát két olyan versenyzőről beszélünk jelenleg, nem megbántva a fiatalabbakat, nekik még bőven van idejük, két olyan versenyző, aki bármely világversenyen elindul, dobogó esélyes. Annyira összetett ez az ötusa, hiszen már beszéltünk róla, hogy pont, tehát nagyon nehéz az embernek megmondani, hogy na most ezen a versenyen ezt és ezt fogja elérni, mert az előzetes munka alapján ez várható. Én személy szerint mind a két versenyzőben, és hát nyilván a Bence mellett a Saciról beszélünk, abszolút biztos vagyok benne, hogy ott lesznek, és mind a kettőtől érmet várunk. Szép, szép elvárások, ez így vég a kvalifikációs év előtt. Nem probléma ez a Bencének. Nem. Igen, ne felejtjük természetesen, hogy ugye Alekszejev Tamara személyében van harmadik olyan fehérvári ötlusázó is, akinek teljesen reális célkitűzés lehet, és arról se feledkezzünk meg, bár igazgató úr tényleg gyakorlatilag jótékonyan elintézte a fiatalokat, hogy azért az idősebbek sem akárkik, mert hát Benceneked ugyanúgy gondolom, hogy a Kaszarobbival és a Marosi Ádámmal kőkeményen meg kell majd küzdened, ők sem fognak Tokió közelettével lankadni. Úgyhogy hát ilyen szempontból is egy izgalmas év lesz, és hát reméljük, hogy egy nagyon jól sikerült világkupa majd a jövő évi. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok a stúdióban. Köszönjük a lehetőséget. A kedves nézőknek pedig a figyelmet, még lesz egy kis futás a műsorban, aztán pedig folytatódik a televízió műsora. Mindenkinek további szép estét kívánok. A 15. KNTH Mozdulj Balaton Maraton és Félmaraton másfél évtizedes történetének legnépesebb mezőnye gyűlt össze november utolsó hétvégén Siófokon. Összesen 6216-an válogattak a két nap háromféle távja, a harmad, a hatod és a félmaraton, no is ezek tucatnyi kombinációja közül. A szombat a harmad maratonnal kezdődött. Volt, akinek ez volt a cél, de sokaknak csak a kezdet. Ez hányadik Balaton maratonod volt? Ez a második volt, de ez nekem nagy szám, mert tavaly az első versenyem volt, ez a Mozdulj Balaton, de akkor még csak 10 kilométert futottam váltóban. Úgyhogy most emeltem a tétet, most már 14-et, jövőre lehet, hogy a 21-et is bevállalom. Nagyon jól sikerült, mostanában feszegetem a határaimat, jobbnál jobb időket futok. Egy percet javítottam a tavalyi időmhöz képest kilométerenként, úgyhogy nagyon örültem neki, hogy 1.30 körül sikerült beérnem. Máskor a 10 kilométert csináltam meg ennyi idő alatt, most pedig már a 14-et. Lehet, hogy valaki profét a saját családjában, és rá tudja beszélni a lányát a futásra? Nem kellett rábeszélni, magától kezdett el futni, én csak a példát mutattam. Amikor egy perces volt, akkor megígértem neki, hogy lefutok egy maratont, ez 2001-ben történt. Azóta lefutottam 4 maratont, nagyon sok félmaratont, rengeteg egyéb versenyt, saját versenyem a Dunavarsányban, jövőre lesz a 15. És nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy a lányom, hogy úgy mondjam, átvette a stafétát, és most már ő is fut. Eredetileg úgy volt, hogy együtt futunk ezen a versenyen, csak a infarktusom miatt én most kimaradtam, de ő itt van és csinálja a versenyt. Egyébként is szerettem futni, de ő volt nekem a példa. Most hogy érezted magad? Milyen volt ez a 14 kilométer itt a balatoni szezonzáron? Nagyon jó volt, nekem nagyon tetszett. Jó volt a pálya is, meg a hangulat az csodás. Jövök majd többször is, majd következő évben mindenképpen. És ott megpróbálom majd ezt a 2 napot lefutni. A nap második rajtja déltájt egy félmaraton, amely párban is teljesíthető, vagy éppen a 2 napos maraton első fele, de önálló versenyszám is. Nagyon elfáradtál? Egészen különleges volt a beérkezés. Nagyon próbáltam 2 óra alá bejönni, mert gondoltam, ha már 10-et futom, akkor legyen egy jó eredményem, és már a vége az nagyon csípett, mert sajnos nem tudtam eleget készülni rá, hát annyit, amennyit tavaly, de olyan hihetetlen érzés volt megint beérni. Szerintem ilyen 1.54 körül van, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Itt futottam legelőször félmaratont 4 évvel ezelőtt. Gondoltam, hogy akkor már legyen itt is a 10. Ez egy ilyen nagyon biztos pont az évemben, hogy ide mindig szeretnék eljönni, mert nekem ez a kedvencem, ez az idő, ez a 10 fok alatt, nekem ez az ideális. Sajnos a közös fürdésben még egyszer sem vettem részt, de talán majd egyszer. A fürdés a kezdetektől a féle hagyomány, de csak a legelszántabbak merészkednek a kevesebb, mint 10 Celsius fokos Balatonba. A legtöbb résztvevőt egy másik program jobban vonzott. Hát egy olyan 14-20 fő között érkeztünk,
És azért gondoltuk, hogy szombaton futjuk le ezt a távot, mert ugye este lesz egy jó kis buli, aztán ez egyfajta csapatépítő is lesz nekünk. Meg kipihenjük magunkat a verseny után, meg kielvezzük kicsit ezt a lehetőséget, aztán majd holnap kipihenve hazamegyünk együtt. A szokásos esti futóbuli előtt a délutáni alkonyatban elrajtolt a hatodmaratoni távmezőnye is, amelyben az egyén indulók mellett a kétnapos, háromszakaszos maratonfutók, a párosok mindkét tagja és a félmaratont két részletben teljesítők is ott futottak. Ugye ez már a nyolcadik volt, hogy ezt futom ezt a maratont három részletben, és hát az én párom megunta, hogy annan csak szurkoljon és otthon várjon, és elkezdett ő is futni. Mindig tetszett a hangulata a versenyeknek, sokat elkísértem, sokszor velem voltam, és úgy megragadt a hangulat, és egyszer csak gondoltam, hogy megpróbálom, hát ha én is tudom ezt csinálni. Másfél éve futok rendszeresen, de ez volt az első félmaratonom, két részletben, de sikerült, és most ez volt a cél, hogy tudjam ezt megfutni. A szombat estét két nem kötelező program zárta. Egy teljesítménydiagnosztikáról szóló előadás Fülöp Tibor, a Lifelike egészségügyi központ munkatársa jóvoltából, majd útjára indult a fergeteges futóbuli. A szezonzáró második napján futamból csak egy volt, futóból annál több, hiszen sokan csak erre a félmaratonra érkeztek. A kétnapos maratoni teljesítőknek pedig ez volt a zárószáma. A családba te kezdted a futást? Igen, ő gyerekkorában futott, de aztán abba hagyta, aztán valaminek a hatására újra kezdte. Mi volt az a hatás? Ő. Az elsődleges, a második pedig az egészségmegőrzés. Mindenféleképpen. Ez most már az életem része. És most mit vállaltál a Balatonmaratonon? Most egy félmaraton. Minden évben ez ilyen jutalom az év végén. Nagyon jó volt. Gyönyörű volt a Balaton. És te a klasszikus három szakaszos maratont vállalod be minden évben. Hányadik év ez már? Hú, nem tudom, hatodik körülbelül. A három szakaszból melyik a kedvence? Ez a mai. Még nem regenerálódik az ember ilyen vén fejjel eléggé, és ez a legnehezebb, de ez a legszebb. El sem tudom képzelni, hogy ezt kihagyjam. Balatonmaratonon is visszajáró vagy, szerintem a kezdetektől itt vagy. Volt, amit kihagytál? Egyet sem hagytam ki, de azt hiszem egyet sérülés miatt, amikor félbe kellett szakítani, mert Árpi nem engedett rajthoz állni, megsérült az első nap után az Achilleszem, de akkor is itt voltam, de akkor sajnos ki kellett hagyni. Voltam már Grinch, toltam már világítófenyőket, voltam Mervis Reszli, de legfontosabb üzenet az, ami a kocsiba hordozok, a gyerekek és a gyerekeknek az élményt és a szeretetet szeretném tovább vinni, ameddig bírom és ameddig az erőm engedi. Kaptál a közelmúltban egy díjat is, pont emiatt. A héten zajlott a Fejér megye gyermekvédelmi hét, és csütörtökön volt egy gála este, ahol a 2018-ban az év gyermekekért díját az amatőrök, tehát a civilek közül nekem adományozta a Fejér megyei közgyűlés és a polgármester hivatal. Hát óriási megtiszteltetés volt. Mindenkinek üzenem, jöjjenek még többen, mert a futás jó, egyszerű dolog és csodálatos közösség.